mindenkinek. Elnézést a nagyon közeliért, de muszáj innen üvöltenem, hogy legyen esély arra, hogy hallani lehessen a mozit, mert hogy pokoli szélzúgás van, és szerintem belefúj a mikrofonba. Ha dübög, akkor azért van. Tehát a Stulek nevezetű dombon vagyok én most Ausztriában. Néhányan síelnek, már így jócskán alattam síelnek szintben, mert én kitaláltam, hogy fölsétálok ide a Stulekre. Csaltam 2 felvonóval. Most már így a második felvonó tetejétől jó pár száz métert följebb sétáltam, és hát még nagyjából ilyen 600 méter a Stulek tetején lévő geocsésze. Az a tervem, hogy azt elérem, ha addig meg nem halok. Nagyon szép itt minden, de pokoli a hideg, úgyhogy most sétálok tovább. Hegyeket látunk és havat. Majd egyszer csak megpillantjuk a Stulek csúcsára érkező sífelvonónak a felső szakaszát, illetve végállomását. Előtérben gyönyörűen behavazott korlát. Íme már közel a Stulek keresztje, és a csúcson lévő hütte. Nem tudom, hogy ebből mi hallatszik, én magamat sem nagyon hallom. Pokoli hideg van. A csésze egyébként még nagyjából 120 méterre van, és amennyire tudok németül, nagyjából semennyire, egy nagy lapos kő alatt kéne majd megtalálnom, ami valószínűleg különös öröm lesz ebben a jégben azt kiválni onnan. Akkor megteszem azt a maradék 100 métert, aztán megnézzük, mi van a csészénél. De viszont nagyon szép lesz ez. No, hát a GPS az valahova idehozott, de előbb már egy picit körülnéztem, mert kézbe fényképezőgéppel azért elég nyomorult. De hát szerintem ez nem lesz meg, mert az történt, közben botorkálok, hogy ide, ahol ott a hóban az a luk látható, az ott én alattam szakadt be és beleestem, aztán kimásztam. Mert ilyen hülye vagyok, hogy egyedül jövök ilyen hegyre. Ott látszik szépen, hogy a hó alatt luk van. Na. Aztán amikor kimásztam, akkor megnéztem ezeket a lapos köveket, mert a leírás ugye lapos kövekről beszél, de amennyire ebben a havas jeges tószban alá lehet túrni, annyira alátúrtam, és csészét nem találtam. Néhány méter sugarú körben van még azért egy lapos csésze, vagy mi ez, kő, azokat is megnéztem, de semmi. Úgyhogy szerintem, mivel hogy kesztyűt se hoztam magammal, meg sapkát se okosan, és a kezem már szana szétfagyott, most el fogom tenni a fényképezőgépet a zsebembe, és lemegyek erről a hegyről. De ennek ellenére jó volt a túra! Sziasztok! Búcsúzunk egy gyönyörű havas Alpok képpel. Ott. De közben azért a köröztöz még csak följöttem. Ez pedig itt menni. Jó éjszakát, gyerekek! Búcsúzunk a Stulekről.